Nagy szeretettel üdvözöl mindenkit, a Kettős Kereszt Ketten főzünk. Sziasztok! Bácskai rizses húst készítünk, tartsatok most is velünk! Mutatjuk is a hozzávalókat: 1 kg sertéslapocka, 30 dg rizs, 2 nagyobb paprika és 4 közepes paradicsom, valamint paradicsom és paprika püré, 2 nagy fej hagyma, 2 gereszt fokhagyma, zsír, só, bors, piros paprika és fűszerkömény. A paradicsomokat 1-2 percre forró vízbe dobjuk, hogy könnyedén le tudjuk majd húzni a héját. Itt már a közepes kockára vágott lapocka látható, valamint a paprika, paradicsom és az apróra vágott vöröshagyma és fokhagyma. 2 evőkanál zsíron először a hagymákat fogom szépen lepirítani. Ha már forró a zsír, beleteszem a kockákra vágott vöröshagymát. Hogy ezt a folyamatot felgyorsítsam, mint mindig, most is meghintem egy teáskanálnyi sóval. Pár perc múlva, amikor a vöröshagyma már elkezdett lepirulni, mehet hozzá a fokhagyma is. Ha lepirult a hagyma, beleteszem a lapockát, és mintha pörköltet készítenék, elkezdem lepirítani azt is. Szemmel látható, hogy a hús már elvesztette a kezdeti nyerses színét, viszont vigyázzunk, mert ezután el fog kezdeni majd egy kis nedvességet ereszteni magából. Várjuk meg, hogy a levet, amit engedett, elfője, és pirítsuk vissza zsírjára. Azt hiszem, igazán nem kell aggódnom amiatt, hogy odaég az étel. Egy percre sem veszi le róla a szemét. Hát persze, figyelnem is kell, mert mutatom, amíg még van alatta folyadék. Addig bugyog, amikor viszont már zsírjára pirult, akkor serceg. Ilyenkor már jöhet a fűszerezés, ne felejtsük el, hogy a hagymát már sóztuk, most még egy nagy teáskanál só kerül bele, a piros paprika lehet 2 teáskanálnyi, a bors egy nagy teáskanál, ezt ne sajnáljuk, mert a bácskainál dominál ez a fűszer, és ízlés szerint megszórhatjuk még egy csipetnyi őrölt köménnyel. Azért, hogy a piros paprika nehogy odaégjen, fűszerezés után rögtön adjuk hozzá a kockákra vágott paprikát és paradicsomot. A szín és íz intenzívebbé tétele érdekében mi még teszünk bele egy kis paprikakrémet és paradicsompürét is. Összekeverés után felöntjük vízzel, többet igényel, mint a pörkölt, hiszen majd még belekerül a rizs is, mi 1 liter vizet adtunk hozzá. Közepes lángon fedő alatt fő tovább. Mi úgy szeretjük készíteni ezt az ételt, ha a rizst előtte egy kicsit előfőzzük. Kevés zsíradékon lepirítom az előkészített 30 deka rizst. Felöntéskor majd kevesebb vizet használok a megszokottnál, hiszen nem készre főzöm a rizst. Bő 6 deci forró vízzel felöntöm a rizst, megsózom, és megborsozom. Elkeverem,
majd fedő alatt, kislángon 6-7 perc alatt majdnem készre főzöm. A rizs alatt már le is kapcsoltuk a lángot, most fedő alatt várja, hogy hozzáadjuk a húshoz. Mintegy 50 perc telt el azóta, hogy a húst felöntöttük a vízzel. Most ellenőrizzük a puhaságát, illetve hogy kell-e fűszerezni. Ha minden rendben, mehet is hozzá a rizs. Miután összekeverjük, 10 percet még várni fogunk, hogy legyen lehetősége a rizsnek magába szívni ezt a finom pörkölt szaftot. Ilyenkor a lángot már teljesen levesszük takarékra. Fakanállal most már nem keverünk bele, csak rázogatjuk. El is készült a bácskai rizses hús, aminek a jellegzetessége a hozzáadott paprika és paradicsom, valamint az erősebb borsozás. Javasolt tényleg bőrével készíteni, hogy a végére egy finom, szaftos ételt kapjunk. A rizses hús egy olyan étel, amit nem fogunk azonnal kiszedni, tárolásig fedő alatt tartjuk. Ha tetszett a videó, ne felejtsétek el megnyomni a like gombot. Ha a többi videónk is tetszik, és nem szeretnétek lemaradni a további tartalmainkról, iratkozzatok fel a csatornánkra. És ne felejtsétek, ketten főzni jó! Sziasztok!